A táncműsor kulisszatitkai mellett mindjárt láthatják, mi zajlik egy utasszállító pilóta fülkéjében repülés közben a felhők között. Jó estét kívánok! A magyar bázisugró utolsónak ugrott. Önnek voltak kellemetlen tapasztalatai a fapados légitársaságokkal? Mai kérdésünkre is az igen vagy a nem választ várjuk a 0691 331 321-es számra. Ezen a héten már 3 ajándékot kaphatnak azok, akik SMS-ben válaszolnak. Félelmetes és felemelő látvány a pilótafülkéből végignézni a fel- és leszállást. És az is különleges élmény, amikor az ember részese lehet egy utasszállító felkészítésének. Amíg az utasok ki- és beszállnak, az csak fél óra, de óriási gépezet lép működésbe. A levegőben ugyanis mindennek pontosan kell működnie. Ez egy keresztező forgalom, ami muszáj, hogy egy másik magasságon legyen, mert ha nem így lenne, akkor nagy baj történne. Az égi útkereszteződésben nem áll rendőr, nincs lámpa sem, így a forgalmat a földről rádión keresztül irányítják. A légikressz szabályaival Tóth György kapitány 14 éves korában találkozott először. Immár 40 éve tudja, hogy a valóság és a filmek között hatalmas a különbség. Na, ez az a helyzet, ami csak a moziban fordulhat elő. Jöjjenek velünk, ismerjék meg a valóság kulisszatitkait. Irány Hollandia, ígérem, rekordidő alatt megfordulunk. Jöhetnek a kuncsaftok. A helyszín Budapest Ferihegy 1, az egyik fapados légitársaság Airbus A320-asán vagyunk. Ahogy hallották, a földi irányítás megadta az engedélyt a beszállításra. Jönnek is az utasok, kezükben a beszállókártyával. Mai repülési időnk Eindhovenig 1 óra 40 perc lesz. Sampodi Attila vagyok, a járatvezető légutas kísérője. Miután mindenki elhelyezkedik, kezdődik a kötelező bemutató. Közben a gép a kifutópálya felé gurul, és mire észbe kapunk, már a levegőben is vagyunk. Jó napot kívánok, hölgyeim és uraim, itt a kapitány beszél. Az utazási magasság 11 000 méter. Alattunk az Alpok bércei és a Duna völgye. Kint -58, bent +22 fok van. Ide a kokpitba, azaz pilótafülkébe a légiutas kísérők is csak biztonsági kóddal juthatnak be. A gépen minden 3-4-szeresen túlbiztosított. Itt, ha valami elromlik, mindig van helyette másik. Mégis kell a folyamatos ellenőrzés. Ugye felszálltunk, a repülőgép jó volt. Most leszálltunk, mi történhetett közben? Közben a legrosszabb, ami ilyenkor előfordulhat, egy madárral való ütközés. Persze ilyenkor a szárnyas az igazi vesztes, de a gép fontos alkatrészei is sérülhetnek. Többek között ezeket kell ellenőrizni a holland repülőtéren. A kontrollra, a tankolásra, az utasok ki- és beszállítására mindössze 30 perc áll rendelkezésre. Minden egyes percünk be van programozva. Nagyon effektív, de jól működik. Ahogy közeledünk Eindhoven felé, felhők közé süllyedünk, és egyre rosszabb lesz az idő. A gépet most Gerard, a lengyel pilóta teszi le Tóth György vezénylete mellett. Amikor az ajtó kinyílik, elkezdődik a visszaszámlálás. Fél óránk van a felszállásig. Ez a legsérülékenyebb része a repülőnek. Megnézzük a futóművet, minden benne van, ami szükséges, még bevilágítunk, nincs-e valami hidraulika folyás. Előírás szerint nekünk 7 percünk van arra, hogy biztonsági szempontból átvegyük a repülőgépet, átnézzük, miután minden utas elhagyja a repülőgépet. Beállítjuk az üzemanyagot, most 7,1 tonna szükségeltetik. Ezt én itt most beállítottam, többi az automatikusan történik. Continue. Ilyenkor lehet érdekes dolgokat találni ülés alatt, ülészsebekben, gyűrűt, útlevelet, telefont, MP3-as lejátszót. Vele már olyan is előfordult, hogy inzulinos készletet hagyott itt az utas. Ez nagyon fontos része, a lapátsort meg kell nézni. Ezt a nóziát megfogjuk. Na hát, nem is lett a szendvics. Kerekeket mindig ellenőrizni kell, fékeket. Közben a 180 utas podgyásza már a reptér épülete felé tart. A most indulók csomagjai pedig a szállítószalagra kerülnek. Mindössze 20 perc telt el a leszállás óta, a kapitány már átnézte a gépet, feltankolták, és a légiszemélyzet kitakarított belül, tehát már is jöhetnek az utasok.
A fennmaradó 10 perc pakolással, bemutatóval telik. A kapitány sem pihen, a visszaút navigációját kell kidolgoznia. Aztán ismét elkezd gurulni a gép, jöhet a következő kör.